Mai témánk? A védelem, korlát és a határok meghúzása. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Sziasztok! Ez egy... Komment. Így van, volt. Egy kommentből érkezett, és ezeket a szavakat vettük ki belőle. Olvassam el a kommentet? Szerintem, egy emlékezetből annyit, hogy a kedves kommentelő azt kérdezte, hogy mi a különbség, ugye, hogy egy dolog az most védekezésből csinálod, határmeghúzásból, vagy egy korlát. És ugye már tudom, hogy volt erről videó, hogy határok meghúzása. Nekem a védelem és a határok meghúzása az egy oldalon van, a korlát meg egy másik oldalon van. Igen. Én a korlátot azt ilyen önkorlátozásnak élem meg, illetve vagy az én környezetemben ugye ez volt, azért van ez így, hogyha korlátokat állítunk fel, akkor az nem azért van, hogy megvédjen, hanem az a biztonságos közeg. De hát most mondtad, hogy ez egy biztonságos közeg, tehát megvédjen. Igen, de hogy az behatárol. És hogy annyira behatárolod magad, hogy semmi rossz ne férjen oda be, hogy ezért nagyon bekorlátozod magadat, és nem engeded, hogy megtapasztalj bármit, mert hogy az nem tudjuk, hogy mi fog történni. De ez ugyanaz, ez a védelem, nem? Védelem, de hogy ez nem az a védelem, hogy értem, hogy mit mondasz, mondod, igen, szerintem de bennem mégis tök más egyébként. Pedig nem, pedig ahogy elmondtad a szavait, szerintem ugyanarról, hogy ez kell még nekünk? Nem. Okay. Szóval, hogy nekem nagyon vicces volt, hogy hallgattalak, vagy nem volt vicces, csak nagyon érdekes volt, hogy elmondtad, ugyanazokat a szavakat mondtad. De nézzük meg energetikailag. Jó, oké. A melyikkel? Korlátvédelem vagy határok meghúzása? Hát ez, amitől beszéltél, hogy ez a korlát, az most védelem? Hiszen szerintem egyébként ez ugyanaz energia, tehát az, hogy korlát, meg védelem, és akkor majd mondd el, hogy szerinted, hiszen amikor te védelemből azt mondod, hogy félek azt megtapasztalni, akkor valójában ott van a mögött egy aspektus, amit nem mersz megélni, tehát véded magad, hogy ne kelljen szembenézni magadtól. De le is korlátozod magad, mert véded magad, hogy ne fájjon, de valójában az a fájdalom segítene, a fájdalom megélése, vagy a szenvedés megélése segítene az önmagad megtalálásában, de ugye levéded magad attól, hogy nehogy az oda juss, de ez valójában le is korlátozod magad. Igen, de ez inkább a félelemből indul ki. Aha. És a védelem, meg a határ meghúzás, az meg inkább arról szól, abban is benne van a félelem, de hogy nem tudom jól átadni ezt, igen, ami bennem van, hogy az meg inkább arról szól, hogy ez nekem már nem fér bele. És az ott már egy tudatossági szint, mint az, hogy építek magamnak egy kalitkát, és az a biztonság, mint az, hogy ismerem magam, és azt mondom, hogy ez nekem már nem fér bele. Igen, és ez nekem már nem fér bele. Itt is el lehet csúszni abba, hogy azt gondolod, hogy ez neked már nem fér bele, és azokból építesz magadnak egy kalitkát. Tehát jó, én belementem ebbe a régen, egy 5 évvel ezelőtt belementem ebbe ez nekem már nem fér bele, és valójában elzártam magam. Értem. És ez ugyanúgy a védelem volt, hogy ez nekem már nem fér bele, és ugyanúgy határmeghúzás volt, és ez a határmeghúzásnak egy nagyon nagy csapdája, hogy bele tudsz esni, hogy azt gondolod, hogy na, ezen már te túl vagy, neked ez már nem a te energiád, nem a te szinted, és akkor itt jön be az előző videó, amiről beszéltük, az ugyanebbe a szedbe vettük föl. Igen. Hogyha emlékeztek, annak mi volt a címe? Áldozati, igen. Most beszéltünk róla egy órát, nem tudom, mennyi volt az a videó, vagy fél órás. Az áldozati energia. Ugye elmondtam abban a videóban, emlékszel a végén, hogy a második felében, hogy húzd meg a határaid, az mondjál nemet. És akkor ugye itt nagyon sok könnyű beleesni abba a csapdába, hogy azért mondasz nemet, mert valójában rettegsz attól, hogy megélj valamit, ami fájdalmat okoz. És ez már jön a kérdés, oké, Kuno, de honnan tudom, hogy ez most... Na, és megjött a futár. Szóval jön a kérdés, hogy honnan tudom, hogy akkor én ezt most azért mondok nemet, mert az áldozat energiához már nem csatlakozom, vagy azért mondok nemet, mert félelmet, korlátot, határt húzok meg, de valójában azért, mert félek találkozni a bennem levő fájdalommal. Na, ez a legnehezebb. Tehát, hogy pont ez a titka, hogy ez a
Oké, Kuno, de honnan tudom? És erre válaszom az, hogy azért történik veled a sok cucc, hogy megtud, hogy ez most ez vagy az. És nagyon könnyű, tehát nem tudod elrontani, de nagyon könnyű beleragadni. Egy életre bele tudsz ragadni. Tehát azt mondod, hogy, és ugye ezt szoktam hallani, tudod, ez a, hogy hát én ezen már túl vagyok, én már megvilágosodtam, csak nem menjek emberek közé. Ugye ez a kedvenc mondatunk. Igen. Tehát, hogy ott valójában te meghúzod a korlátaidat, de valójában, és hidd el, én is beleestem ebbe a csapdába, hogy meghúzod a határaidat, de valójában nem mersz találkozni azzal az energiával, vagy nem akarsz. És a mester, a szabad én, a szabad lélek, az bárhova elmer menni, mert mindig tudja, hogy mindig magával találkozik. Tehát nem fogsz tudni olyannal találkozni, ami fájdalmat okoz. Nem fogsz benne részt venni. Nyilván, hogyha kimegyek az utcán most, és voltam az Oceanba, és láttam egy kéregetőt a bejáratnál, és hozzám elkezdett beszélni. Tehát, hogy találkozol attól még kéregető áldozati energiával, de nem azt jelenti, hogy nem fogsz vele találkozni, csak értitek, hogy nem fogsz tőle félni, hogy ne találkozz vele. Ez így érthető volt? Igen, igen. Nagyon sok minden jutott eszembe egyébként a védelemmel kapcsolatosan például, hogy ugye gyerekként, és akkor most jövök innen, mások védenek meg minket, és aztán ugye szépen lassan ez átalakul, és megtanuljuk saját magunkat is megvédeni, amikor kikerülünk ugye a szülők bűvköréből. Nyomhatok egy pauzgondot? Igen. Ugye ez a védelem. Szeretném újra, csak zárójás utána folytasd kérlek pontosan, ugye itt, ahogy mondtad, hogy ez a védelem, ez abból a nézőpontból fakad, hogy azt hiszed, hogy van egy világ rajtad kívül, amitől te neked védekezned kell. Tehát a valójában nincs egy világ rajtad kívül, amitől neked védekezned kéne. Tehát az a védelem, az minden tekintetben, az egy olyan tekintetben lószar, mert hogy csak a magaddal játszod ezt a játszmát, hogy védekezned kell. És ugye ez a játszma, ez a szülőjátszma, hogy neked meg kell védened a gyereked, ez egy közös kollektív játszma. Tehát nyilván ezt játsza mindenki, csak tudjátok, hogy nem kell, hogy így legyen. Tehát van ez a kollektív emberi játszma, hogy megvéded, kialakul benned a védekezés. Igen, de az állatoknál is így van, hogy amíg a kölyök ilyen védtelen, addig a szülő, az anya tigris, meg az apa tigris védi meg, és utána, amikor már megtanított mindent, akkor ugye elengedi. Igen, és ez az a dolog, hogy megint azt nézed, hogy te most egy biológiai lény vagy, egy majom vagy, egy biológiai lény, akinek meg kell védeni a gepártól a kölykét, és ez ott lesz, hogy meg kell védened nem a gepártól a kölyködet, hanem meg kell védened, hogy ne nyúljon bele az áramba, hogy ne szaladjon ki az úttestre. Igen. Ez a fajta védelem, ugye ez nagyon jó, hogy elmondtad, de az, hogy megtanítjuk a 3D szabályokra a gyerekeinket, ez egy biológiai szint. Tehát ez egy ott van, hogy megtanítjuk a gyereket, hogy ne menjen ki az utcára, az autó elé, ne nyúljon bele a konnektorba. Ez a -1 valójában. Tehát, hogy ez a -1, ez az, amitől tud létezni a világban. És ez könnyű tovább vinni arra, hogy jó, de meg kell védenem attól, hogy majd jönnek a cukros bácsik, és elviszik. És itt jön be az, hogy a cukros bácsi akkor fogja elvinni a gyerekedet, ha te ettől ezt az áldozati játszmát játszod. Ide akartam igen kiukadni, hogy hol van az, amikor ezt már abba kell hagyni, át kell adni az, hogy saját magáért felelős, vagy vannak dolgok, amik így szépen lassan elengedve, de hogy ez a védelem, és az, hogy magamat megvédjem, a világtól meg kell védenem, és hogy az emberektől, és nagyon sok olyan ember van az én ismeretségi körömben is, akik nem akarnak úgy dolgozni, hogy be kelljen járni, hogy emberekkel érintkezni, hogy és minden probléma, minden rossz, és mindenki hülye természetesen. Igen, ez most zárójel kicsit milyen vicces, nem, hogy senki se akar az emberekkel érintkezni, de figyelj, vannak olyan emberek, akik meg veled nem akarnak érintkezni. Oké, nem akarok bejárni, mert a sok hülye. Bocs, valaki miattad nem akar bejárni, mert te vagy a sok hülye. Tehát ezen kicsit gondolkozzatok el. Igen, ez egy másik nézőpont. Igen. Na igen, szóval, hogy a ez védelem... Ez az én dolgom, hogy hozzam a másik nézőpontot. Igen, hogy a védelem azt nagyon sokféleképpen lehet értelmezni. És a védelem miatt, hogy saját magamat védem, az, hogy miből fakad, szeretetből vagy félelemből, az van ilyen? Egy dolog van, ami ha jelenlétben vagy, tehát a jelenben vagy, a jelen pillanatban vagy,
tudatában vagy annak a létezésednek, akkor nem tudsz nem tökéletes lenni. Tehát minden más, az meg már lószar. Tehát, hogy ezért nagyon nehéz, mindig idejük adunk ki, hogy nem lehet meg, tehát nincs egy dolog, hogy neked mit kell tenned, hanem mindig az a kérdés, hogy te ezt honnan teszed, hogyan teszed, ki vagy te akkor, amikor azt teszed. Mert ha te akkor egy félős ember vagy, aki fél, hogy ez megtörténje vele, mi is volt a kérdésed? Hogy félelemből, vagy szeretetből? Igen. Vagy mi az, hogy szeretet? Ugye te is tudod nagyon jó, hogy a szeretet, mint jó szándék, ugye az is a pokolba vezet. Pokolba vezető út is jó szándékkal van kikövezve. Igen, tehát hogy te megvéded a gyerekedet jó szándékból, ugye, amit az előző videóban meséltél a példát, hogy megvédték volna azok a szülők a gyereküket, akik nem jelente föl, ellopta mindig a gyerek az autót, és akkor ők mindig védték volna a gyereküket, és a gyerek a fejére nő, és mindig rájön, hogy mindig mindent megtehet, és akkor áldozat, stb. Tehát, hogy szeretetből is lehet éppen annyit ártani. Igen. Izgalmas ez én valahogy mégis szét akarom szedni a korlátot, a védelmet és a határok meghúzását. Miért akarod szétszedni? Nem tudom. Én meg pont azt szeretném, hogy meglássuk azt, hogy de lehet, hogy tévedek, ugye, hogy ez ugyanabból a tőről fakad. Valójában ugyanarról a tőről Ugyanarról fakad. tőről fakad, és ugye... Csak mindenkinek más jelent, és akkor itt jön be persze, a személyes aspektus. De ugyanarról, szerintem ugyanarról, aztán lehet, hogy nincs igazam, és akkor írjátok le a kommentbe, hogy ugyanarról a tőről fakad, hogy ez ugyanaz a dolognak a pozitív, vagy a negatív megjelenése, vagy az éppen, hogy melyik aspektusomat, melyik játszmát játszom, de a tő, annak fakad, az ugyanaz. És akkor, amit én ugye szeretnék itt közvetíteni nektek, hogy ti ezeken a nyomokon, amik az életben történnek, hogy most azért nézek csak a papírra, hogy korlátozom, most védekezek, most határomat húzom meg, hogy ezen induljatok visszafele. És ha indultok visszafele, meg fogjátok magátokba találni azt az ős gócot, ahonnan ez gyökerezik, hogy nem vagytok a jelenlétben, hogy nem vagy a jelen, és hogy ugye szükséged van valamire, hogy most meghúzod a határt, akkor ez most félsz, vagy tényleg azt mondtad, hogy ez most nem te vagy, és akkor tudod-e azt tisztán érezni mindenféle gyomorgörcs nélkül, hogy ebben szabad vagy, és ugye ez a titka, hogy válaszoljak, hogy te tudod azt érezni, hogy ebben te csak játszol, hogy ebben csak szabad vagy, hogy most odajön hozzád ugye szokott ez lenni külföldön, meg itthon is, hogy odajön egy ilyen kis cigány, most így mondom, gyerek, és akkor odarak, hogy nem hallok, nem látok, adjál pénzt, és akkor ott néz rád a kis ártatlan szemeivel, és akkor ugye erre épít, hogy te megsajnáld azt a szerencsétlen kicsi gyereket, akinek nincs közben, meg a maffia küldte oda, most mondtam valamit, vagy tényleg az, akinek nincs, de hogy te ezt meglátod, hogy ezt az energia, hogy ebben te tudsz szabad lenni, hogy tudsz neki szabadon adni egy ezrest, vagy tudsz neki szabadon azt mondani, hogy nem. Tehát, hogy ebben szabad vagy-e. És ezt csak te fogod érezni, és csak te tudod magad átverni. Tehát ezért zseniális, és ezért nagyon nehéz végtelenül az egész, mert te tudod érezni, de viszont te baromira át tudod magad verni. Tehát ezért mindent is át tudsz magadban verni, és ezért nehéz az én dolgom úgymond, hogy a ti átveréseiteket nem fogom tudni legyőzni, nem is akarom, csak hogy értsétek ezt most jól, hogy te, ha át akarod magad verni, akkor a végtelenség át tudod magad verni. És ugye mostanában lett divatos, régen azért ez nem volt ilyen, hogy határokat húzzanak az emberek. Igen. Tehát a társadalmunkon végignézünk. Igen. Tehát ez azért... De ez tök jó, nem? Egyébként szerintem igen. De aztán ez is át tud csapni a Igen. végletekbe. Igen. De hogy mindeközben, hogyha... Most az jutott eszembe, hogy ugye ez is elhangzott már, most nem tudom, hogy ebben a videóban vagy az előzőben, hogyha te határokat húzol és képviseled a saját álláspontodat, és azzal azt okozod idézőjelben, hogy téged kiközösítenek, vagy már nem leszel abban a társaságban benne, akkor utána azzal a magányosság érzésével... De ez is egy játszma. Tehát ez is egy energetikai. Tehát föl tudod használni a határ meghúzást arra, hogy utána áldozat legyél. Aha. Tehát értsétek meg... Milyen érdekes azt, hogy be tudjuk magunkat kavarni. Be tudjuk magunkat csak. Tehát mindenből tudsz játszmát csinálni. Tehát még van ez a határ meghúzás, ami egyébként nyilván nem véletlenül jött, ahogy így mondtad, nem vagy beszélek? Nem. Jó. Hogy jött ez a határ meghúzás ma a társadalomban, hogy tényleg az emberek ráébrednek, hogy úristen, részt vettek energetikai játszmákban, és már nem akarnak részt venni. Ez tök jó, hogy ide eljutottunk. De ugye ebből is játszma keletkezik, ebből is egy energetikai játszma keletkezik, hogy a kedvencem, amit a legnagyobb lószar a párkapcsolatokban, hogy ez a te problémád.
Tehát amikor ezt a párkapcsolatban kimondod, hogy ez a te energetikai játszmád, akkor mindig arra gondolj, hogy te vagy az, aki ezt megtapasztalod, hogy neked ezt kell, hogy mondjad, az meg a te energetikai játszmád, hogy veled ezt csinálják, hogy neked ezre ezt kelljen mondani. Tehát, hogy ez is hogy miért van szükséged egy olyan kapcsolatról, neked meg kell húzni a határaidat, hogy ezt veled ne játsszák. Tehát ez is egy energetikai játszma, ez is már egy korlát, ez is egy védelem, ez is tehát, hogy mindenből energetikai játszmát csinál az ember. Én hozok egy példát, Okay. Például a Z-generáció és Gen a Z. többi más generáció, hogy ebből is már lett egy energetikai Persze. játszma, Aha. mert hogy a Z-generáció meghúzza, nem hagyja magát elnyomni, eltapasni, hogy rá kényszerítsenek dolgokat. Ha ő úgy érzi, hogy ez neki nem fér bele, akkor ő ezt megmondja. Igen. Mert hogy ő nem egy kiszolgáló személyzet akar lenni, persze egy csomó minden mást is csinálnak, de hogy ez az, ami a legnagyobb szembetűnő szerintem a többi generációval szembe, és elindul egy energetikai játszma, főleg ugye nem a párkapcsolatban vagy a magánéletben, hanem mondjuk a munkahelyen, és akkor ott, hogy a boomer nem tud mit kezdeni Igen. az évvel, és akkor elkezdi ugye ilyen nagyon rossz fényben feltüntetni, hogy de milyen az generáció, és hogy fog így akkor elmélyülni bármiben, ha ő egyfajtában most váltogatja a dolgokat, meg ő nem akarja, hogy a magánéletének a rovására menjen az, hogy dolgoznia kell. Tehát, hogy ilyen nagyon érdekes az, ahogyan már ők vannak, és mindeközben egyébként ez a mi generációnk tanította azt neki, hogy mi már most azt mondjuk a gyerekeinknek, hogy légy boldog. Igen. És a légy boldog az azt jelenti, hogy ne viseld el azt, amit te nem szeretnél. Így van. És ott ők meghúzzák a határokat. Igen. Aztán ez meg nem tetszik. Amikor veled húzza meg a határt, igen. Én egyébként imádtam, most a zárója kinyit, tehát én ha most válaszolom kéne, hogy boomerekkel vagy Gen Z-vel dolgozok együtt, nyilván mindenketek megvan a maga előnye, de hogy a gyerekeket tanítani, a Gen Z-s gyerekekkel foglalkozni, hát úristen, most ódákat tudnék zengeni egyébként a fiam osztályáról, és vagy amit tapasztaltam a Waldorf tanárként, hogy mennyire csodálatos velük együtt dolgozni, hogy olyan csodálatosak, hogy nem egy another brick in the wall, tehát nem csak egy téglák, amiket te próbálsz faragni, hogy mindenki ugyanolyan legyen, hanem mindegyik egy egyedi világ, és ez annyira gyönyörű látni, hogy amiért én itt vagyok a Földön, hogy ezt láthassam, hogy minden ember egy annyira egyedi univerzum, és ez kivétel nélkül így van. Tehát, hogy minden, és ezt olyan nehéz, aggyal nem tudod, aggyal azt gondolnád, hogy minden ember egy egyedi univerzum, akkor minden emberre tudnám mondani egy egyedi szót, hogy akkor ő most egy egyedi képessége van, de akkor ugye ott vannak, vegyük a színészeket, hogy vannak a nagy színészek, de mégis mindegyik mennyire egyedi, ilyen csodálatosan egyedi. Tehát, hogy hiába színész mindegyik, de mindegyik egy egyedi univerzum. És akkor ez ahhoz kellett, hogy az emberek, most nem tudom, ezt majd kivágjam? Szóval, hogy meghúzd a határokat magadban, hogy nem veszel részt a kollektívben, mert a határ meghúzás egyébként egy nagyon fontos dolog, hogy te kiszállsz a kollektívből. Tehát, hogy erről ugye beszéltünk az előző videóban is. Tudod, mi jutott erről eszembe a tanítás, illetve az, amikor mondjuk valaki olyan iskolába jár, hogy egyedileg tudnak vele foglalkozni. És hogy akkor tényleg nem az van, hogy kockára vágja, és akkor az befér oda, és nem lóg ki, és nincsen plusz dolog vele, hanem mindenkivel egyedileg foglalkoznak, és a Waldorfnál szerintem azért hasonló, hogy mindenki nagyját, tehát próbálkoznak, igen, de amikor látszik egy gyereknél, hogy elkezd tényleg, mint egy gyönyörű fa, ilyen nagyon nagy lombot növeszteni, és az a sajátja, és abban segítettek neki, hogy ő azt megtapasztalhassa, akkor fogja jól érezni magát. Igen. De amikor berakják a kockába, hogy neked ebbe kell lenned, és te gömb vagy, akkor sehogy nem lesz jó egyébként. Igen. Tehát a korlátoktól való felszabadulás az a korlátok, meghúzod a korlátaidat, hogy nem veszel részt abban a korlátban. Igen. Fú, egyébként de érdekes, mert hogy ugye egy darabig azért próbálunk benne lenni abban a korlátban, és mindig melyik az az állat, aki mindig leveti a páncélját, hogy aztán újat növesszen, amibe elfér. Tehát, a rák? Igen, a rák is, meg ugye a kígyó is levedi a bőrét, is, hogy elférjen a következőben, meg ugye a rák is. Azt hiszem, igen. És hogy ők ugye így egy darabig elviselik azt a korlátot, aztán ugye leveszik magukról. És hogy mi emberek... Ugyanezt csináljuk.
Igen, mert hogyha van egy váltás, akár munkában, akár magánéletben, vagy történik valami, akkor ugye azáltal mi is változunk, és Igen, mások leszünk, és az már nem lesz jó. És a félelem itt bekapcsol egyébként, hogy így oké, de ha én más leszek, akkor ami eddig működött, Igen. az már nem fog működni, és hogyan védem meg magam. Igen. Mert a régi páncélom már használhatatlan lesz, és akkor új páncélt kell levesztenem, vagy új korlátokat kell szabni. Új védelmet kell magam köré rakni. Igen. És még egy záró, vagy nem kell, hogy záró gondolat legyen, csak még egy gondolat, amit megihlettél, hogy ugye ez nagyon, amit mondtuk is, hogy nagyon menők vagyunk, hogy újra meghúzom a korlátokat, csak ugye az, ami nehéz szokott lenni, hogy nem tudjuk elfogadni, hogy a másik ember meghúzza a korlátot. Tehát addig akarom meghúzni a korlátomat, amíg meg addig fogadom el, hogy valaki meghúzza a korlátot, ami nekem jó, de mi van akkor, hogyha a párod meghúzza a korlátot, és az neked nem jó? Akkor te meg mondhatod azt, hogy ez a te energetikai játszmád, és akkor így lehet nagyon könnyen belemenni abba, hogy a másik meghúzza a korlátját, és az neked meg fáj, meg nem esik jól. Ugyanaz, ahogy tanárként ugye, például, hogy a gyerek egy olyan lombkoron lesz, ami neked meg nem tetszik, és ez a nehéz tanárként, hogy azt is elfogad, hogy a gyerek egy olyan fává növi ki magát, ami veled nem kompatibilis, de neked mégis ott kell lenned elfogadóként, vagy a gyereked egy olyan fává növi ki magát, ahogy így mondtad, ami neked annyira nem komfortos, és akkor mégis azt megenged, hogy ő önmaga lehessen. Igen. Szóval, hogy ez a korlátok meghúzás, ezt figyeljétek meg, hogy mit szóltok ahhoz, ha más valaki meghúzza a korlátját veletek szemben, akkor nektek az hogy esik? Hát az nem szokott tetszeni. Nem szokott tetszeni, igen, és ezért nagyon könnyű belemenni, és ezért mindig ezt mondom, hogy sohasem foglalkozz a másikkal, hanem mindig azt figyeld, hogy te mit érzel. Ja. Na, jó. Írjatok nekünk kommenteket, kérdéseket, válaszokat, gondolatokat, ami megmozdult bennetek. Iratkozzatok fel, legyetek csatornatagok, mert egyébként rengeteg nagyon jó videó van még fent, könyvfelolvasások, illetve ugye tanfolyamok. Így van, a Földjövője többi előadásai, nem csak az. Csomó minden van, ja, rengeteg, több, nagyon sok minden van. Na jól van. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok! De a mai nap kommentje, vagy mi ez beszólás, szerintem az volt, nekem az nagyon tetszett, hogy valaki azért nem megy be a munkahelyére, hogy veled ne találkozzon. Igen. Jó. Igen. Ja? Igen. Okay. Köszi. Sziasztok. Sziasztok.